Köszönöm szépen Erikának a kedves felvezetést. Én is köszöntök mindenkit. Nagyon örülök, hogy ennyien eljöttek, és annak is, hogy megoszthatom önökkel élményeimet. Kezdjük is. Tavaly november 1-től december 5-éig egy 5 hetes utazáson vettünk részt a férjemmel, Fehér Istvánnal. Úti célunk Ausztrália volt, neki már másodszor, ugyanis pont egy évvel ezelőtt az egyik barátjával, aki pont most lépett be a terembe, Modorból. Ezt azért tudni kell csinálni. Igen. Az egyetemről a barátjával részt vettek egy ilyen utazáson. Én nem csak, hogy először jártam Ausztráliában, de először repültem is, bár megmondom, hogy sokkal jobban izgulok, mint az út előtt. Ausztrália a föld déli féltekén, a keleti félgömbön található, ellentétben Európával, tehát úti célunk eléréséhez csaknem a világ végére kellett utaznunk. Ausztrália legdélebbik pontja, Tasmania szigeténél, azon a szélességi fokon található, amely az északi féltekén például a román-bolgár határ, és a legészakibb pontja, tehát ott fönt a csücsökben. Ugyanannyira van az Egyenlítőtől, mint az északi félgömbön Addis Abeba, Etiópia fővárosa. Ausztrália zászlaja a sötétkék mezőben, a jobb oldalon a délkeresztes csillagképpel, bal felső sarkában a brit lobogóval, alatta a nemzetközösségi csillaggal díszítve, amely az Ausztrál Államszövetséget szimbolizálja. A brit zászló eredetileg a brit birodalom iránti hűség jeleként került a zászlóra, ma a brit nemzetközösségi tagságot szimbolizálja. Ausztrália címere egy 6 részre osztott mező, az államok jelképeit ábrázoló pajzs, két oldaláról egy kenguru és egy emu tart. Ez a két állat nem csak ausztráliai mi voltuk miatt kerültek a címerbe, hanem jelképként is, ugyanis ez a két állat nem tud hátralépni. Ausztrália földünk 6. legnagyobb területű országa, és az egyetlen olyan, amely egy egész kontinensre kiterjed. Fővárosa Canberra, egy mesterségesen létrehozott város, ma már több mint 350 000 lakosú település, mondom, Pozsony sokkal nagyobb, miután 1901-ben, amikor megalakult az Ausztrál Államszövetség, akkor ki kellett nevezni egy várost fővárosnak. A fővárosért Sydney és Melbourne versenyzett, viszont a döntés végül olyan született, hogy semleges helyet kell kiválasztani. Valahol a két város között. De mivel a két város között annak idején nem létezett település, ezért ki kellett oda építeni. Canberra egyébként az aboriginál őslakosok nyelvén gyülekező helyet jelent. Ausztráliának 7 tagállama van, mindegyiknek saját fővárosa, saját kormánya, parlamentje, törvényei. Hát ez utóbbit mi is megtapasztaltuk, amikor a nyugat-ausztráliai határt átléptük, és kiderült, hogy a határon nem szabad átvinni húskészítményeket, gyümölcsöt, zöldséget, szemetet. Hát tőlünk a citromot azt elvették. Földtörténeti szempontból 3 nagy területre oszlik. A nyugat-ausztrál ősmag, amely a kontinens körülbelül 2/3 részét kitevő ősmag, a nagy vízválasztóhegység, közöttük pedig az ausztráliai Artési medence. Ausztrália átlagos tengerszint feletti magassága 302 méter, legmagasabb pontja pedig a 2228 méteres Mont Kosciuszko. Összehasonlításképpen a Magas-Tátra Gerlachfalvi csúcsa több mint 400 méterrel magasabb.
Ausztrália az európaiak által legkésőbb felfedezett és legutoljára benépesített földrész. A 17. század előtti régi térképeken ugyan már ábrázoltak egy bizonyos déli földrészt, ám a kor földrajztudósai csupán sejtéseikre hagyatkoztak, ugyanis azt gondolták, hogy az egyensúly miatt kell lenni a déli féltekén is egy nagyobb szárazföldi területnek. Így nevezték Terra Australis Incognita, tehát az ismeretlen déli földrész. A 17. század elején holland hajósok fedezték fel, közülük említést érdemel Anthony van Diemen, William Dampier és Abel Tasman, aki először használta az új Hollandia elnevezést, amely Ausztrália szárazföldi részének európaiak által meghonosított neve lett abban az időben, és James Cook kapitány, angol hajós kapitány, aki Ausztrália közel 2000 kilométeres keleti partvidékét térképezte fel. A 18. század utolsó negyedében az angolok elkezdték betelepíteni a szigetre az elítélteket, és csak a 19. század közepén az angolok tudatában kezdett átalakulni az Ausztráliáról, mint börtönszigetről kialakult kép, a távoli kontinens kezdett kiaknázandó célponttá változni, különösen amikor fellobbant az ausztráliai aranyváz. Ausztrália a legszárazabb kontinens, területének több mint fele sivatag vagy félsivatag. Ez az egyetlen kontinens, ahol nem található állandó jéggel fedett terület. Ausztrália 5 időzónában fekszik, a délkeleti a délkeleti 3 tagállam, Új-Dél-Wales, Victoria és Tasmania, illetve Nyugat-Ausztrália között 3 óra a különbség, és az is érdekes, hogy itt nem csak 1, hanem fél órás különbségek is vannak. Az Ausztráliában ez egy, a számok ne téveszték meg önöket, ez egy 1921-es népszámlálási adat, az arányok tovább most is ugyanezek. Ausztráliában a legkorábbi, megalapíthatóan emberi maradványok 50 000 évesek lehetnek. Az európaiak megérkezésekor az őslakók által beszélt nyelvek száma meghaladta a 250-et, mára 13 nyelvről mondható el, hogy nem veszélyeztetett. Utazásunk során mi is találkoztunk őslakókkal, láttunk a társadalom lecsúszott rétegeiben, de jobb módban élőket is, bár ez utóbbiak kevesebben voltak. Ausztrália lakosságának több mint 90%-a városban él. A legnagyobb városai a tengerparton épültek ki, Sydney 5, Melbourne 4, Brisbane és Perth 2-2, valamint Adelaide több mint 1 millió lakossal. De most térjünk rá az utazásunkra. Miután eldöntöttük, hogy egyáltalán utazni fogunk, mert sokáig tartott, főleg nekem, azt is el kellett dönteni, hogy honnan, hova, tehát a kiinduló pontot, illetve hova fogunk érkezni, illetve, hogy milyen irányba menjünk. A honnan és a hová rövid időn belül eldőlt, ugyanis a férjem és Zoli tavalyi tapasztalatai nagyon jók voltak, és úgy ítéltük meg, hogy ezeket a tapasztalatokat ki kell használni, autókölcsönzés, repülő, ismert környezet, stb. És Adelaide mellett maradtunk idén is. A melyik irányba viszont volt a eldöntendő. Gondolkoztunk, hogy ugyanazon az útvonalon haladjunk-e, mint tavaly ők, tehát Adelaide-ből Alice Springs-en keresztül, ott, ahol van a pötty, igen, ott, jobb keletre Cairns irányába, és onnan lefelé Sydney, Melbourne, vissza Adelaide-be. Vagy menjünk egy másik útvonalon, férjemnek is legyen valami újdonság az utazásban, haladjunk tovább északra, Darwinnak, és a nyugati parton menjünk tovább.
Perthbe, és utána a déli partszakaszon vissza. Mindenképpen azonban be akartuk járni az Ulurut, azt az Ayers Rockot, és el akartunk menni a Kenguru-szigetre is, ugyanis tavaly olyan jó tapasztalatok, benyomások, élmények voltak, hogy azt mondtam, hogy azt látni kell. Úgyhogy végül ezt választottuk. Én azonnal nekiálltam a szervezésnek, olyan szempontból, hogy bújtam a térképeket, néztem az úti filmeket, hazajárókat, mindenféle videókat, könyveket Ausztráliáról. Kerestem azokat a helyeket, amiket meg lehet látogatni. Természetesen ötletekkel férjem is jött, elvégre földrajztanár, de hát én meg eléggé kockafej vagyok, úgyhogy én minden Excel táblázatot készítettem, bele volt írva a dátum, a hely, a megtett kilométer, a szállás, látnivalók, és ha van ismerős, akkor annak az elérhetősége is. Sajnos a legtöbb helyen nem volt ilyen ismerősünk, úgyhogy csak magunkra lehettünk hagyatkozva. A szálláshelyeket is úgy próbáltam kiválasztani az úton, hogy legyen egy bizonyos kilométer, amit meg kell tenni, időben odaérjünk egyrészt a szállásra, másrészt a látnivalóhoz, és hogyha odaértünk, akkor vagy délután, aznap, vagy pedig másnap reggel meg tudjuk ezt nézni. És hogy lépés előnyben legyünk, az első 6 napra a szállást le is foglaltuk. Ebben nagyon nagy segítségünkre volt Betág Zsuzsa, Sydneyben élő felvidéki magyar, akivel 2023-ban Jakó által ismerkedtünk meg, és itt Komáromban, és akkor még ők Sydneyben laktak, viszont úgy tervezték, hogy Komáromba költöznek, és ma már itt is laknak férjével, Ihar Tibor Tabival. Mehetünk tovább. Tehát eljött november 1-e, Budapestről dohai átszállással alig 24 óra alatt eljutottunk Adelaide-be, ahol már várt minket Breglec Viktor, akivel röviddel odautazásunk előtt ismerkedtünk meg Kenyeres Oszkár, a Hazajárók című sorozat frontemberre segítségével. Hát a képen eléggé elcsigázott az arcom, pedig egész repülőúton vagy filmet néztem, vagy aludtam. Viszont mentségemre szolgáljon, Pestről, amikor indultunk, ilyen fagypont körüli hőmérsékletek voltak, de Adelaide-be várt minket 30 fok. Az az egy kuffer volt nálam, abba mindent be kellett csomagolni. Pesten, hogy ne fázzak, fölvettem mindent is, ott pedig egy kicsit melegem lett. Vasárnap, november 3-án Breglec Viktor és felesége Traudel, német származású feleség, ővele csak angolul tudtunk beszélni, elvitt minket egy adelaide-i városnézésre, elmentünk az adelaide-i református istentiszteletre, és ott a templomban megismerkedtünk adelaide-i magyarokkal, többek között Kerekes Józseffel és Erzsébettel, Halus Lászlóval és Emőkével, valamint más taggal. November 3-a, vasárnap, 10:30. Itt vagyunk Adelaide-ben. Készülünk a magyar istentiszteletre. Ebben a templomban tartják a magyarok is a vasárnapi istentiszteletet, és most ide jövünk Szabó Attila tiszteletes úr istentiszteletére. A másik videón éppen úrvacsorázok. Ugyanis megkérdeztem, hogy szabad-e, mert hát tudom az előírásokat, mégse állhattam oda csak úgy minden szó nélkül. És nagyon kedves volt a tiszteletes úr, úgyhogy ezt megengedte. Próbálta volna. Igen, viszont amikor elmondta az istentiszteletet és következtek a hirdetések, akkor kifejezetten köszöntött bennünket, üdvözletét küldte a komáromi gyülekezetnek, úgyhogy nagyon megvoltunk ott tisztelve ilyen szempontból. Aztán még utána elmentünk városnézésre, ebédre, és este visszavittek minket a hotelba.
Másnap hétfő volt, ugye pénteken, szombaton érkeztünk, vasárnap volt ez, hétfőn elmentünk autót bérelni, bevásároltunk élelmiszerrel, meg mindenfélivel, amit ugye nem tudtunk magunkkal vinni, és nekivágtunk a nagy útnak. Az első szálláshelyünk, ez a Glendambo nevű település volt. Ez az út mellett, hát ilyen 600 kilométerre Adelaide-től. Egy akkora település, ott nem is láttuk, hogy van-e ott egyáltalán ház. Tegnap ránéztem a térképre, ugye megnagyítottam, egy kicsit messzebb, egy ilyen, mit tudom, fél kilométerre van egy körülbelül 10 ház. Ott, ahol mi megszálltunk, van egy ilyen étterem, mellette van benzinkút és a szálláshely. Tehát itt aludtunk első éjszaka, ez is le volt foglalva. November 5-én másnap, korra reggel indultunk Coober Pedy-be. Férjem és Zoli előző éven ezt a Coober Pedy-Adelaide útvonalat egy nap megjárták. Csak aztán ugye panaszkodott, hát jó, nem panaszkodott persze, hanem csak említette, hogy bizony Coober Pedy-ben nehéz volt szállást találni, 2-3 helyre is elmentek, mire találtak valahol, és akkor is volt egy kis galiba. Mindegy, én azt mondtam, hogy nekem ilyen idegességekre nincs szükségem, megfelezzük, ahogy hívják ott útvonalat, aztán szépen elmegyünk Coober Pedy-be, ott lesz időn körbenézni, és rendben lesz. Coober Pedy az opál bányászatáról híres, következő képen, és ezt a táblák lépten nyomon hirdetik is, de sajnos van ott opál múzeum is, de sajnos az opál múzeum kett kivételével ugyan minden nap nyitva van, de még pont ketten voltunk ott. Viszont bejártuk Coober Pedy-ben, mehetünk tovább, a várost, bementünk a katolikus templomba, ez a két felső kép, mindjárt lesz egy következő is, ez a katolikus templomból van, két alsó kép pedig a városon kívül helyezkedik el egy szerb templom. Viktor javasolta, így néz ki kívülről ez a szerb templom, be van kőbe vájva tulajdonképpen az egész, sőt, föld alatt, igen, sőt a városban a legtöbb épület a sziklába van bevésve, és mi is egy ilyen hotelben aludtunk. Itt van a hotelnak a merülőfosója. Azzal a szobás. Én egyébként ettől a szállástól nagyon féltem, mert én klausztrofóbiás vagyok, és hát elképzeltem, igen. És ugye Ausztrália a legszárazabb kontinens, mi mindenhova vittük magunkkal az esőt. Este Coober Pedy-be olyan viharos, villámlásos eső volt, hogy ez a szörnyű. Nem is tudom, én aztán elmentem valami Coober Pedy-s csoportra, ez meg ott írták, hogy fél éve nem esett eső. Ti meghoztátok. Meghoztuk a villámlást is, mehetünk tovább. Másnap viszont az úton annyira lehetett érezni a kiégett fáknak a füstszagát, tehát ott biztos valahova belevágott a villám. Az úton tovább haladva átléptük Dél-Ausztrália és az északi territórium határát. Nem sok időnk maradt, megálltunk, fényképezkedtünk, szálltunk vissza az autóba és újra mentünk, ugyanis aznap el akartuk érni az Ulurut. Az Uluru, angol nyelven Ayers Rock, az ausztrál őslakók szemhegye. A Stuart Highway-től nyugatra fekszik, tehát a főútról nekünk le kellett térnünk nyugatra, és hadd ne beszéljek, indítsunk el ezeket a videókat, aztán majd még lehet, hogy kiegészítem.
Ez igen, első nap is kimentünk az Ulurut megnézni, hát művészkedtem, ugye, csináltunk ilyen gyorsított videót, igen, azt. Ez pedig a telefonomnak a okos funkciója, hogy fényképekből képes ilyen kis videókat összehozni, úgyhogy kihasználtam, mert így legalább több fényképet meg lehet mutatni egyszerre, kicsit látványos. Na ezen a helyen voltunk, férjem már másodszor, de aztán még utána én is elmentem még legalább kétszer, mert minden nap kimentünk, 2 éjszakát aludtunk ebben a ezen a Julara nevű településen, és nem tudom, első vagy második alkalommal történt, megyünk vissza a hotelba, ez ilyen 20 kilométerre volt a hegytől, és állnak az autók, és villognak a rendőrök, de rengeteg rendőrautó, és ilyen több sorba állnak az autók. Kiderült, hogy a rendőrök mindenkit megfújattak. Egy az egyik. Álltak különböző sorokban az autók, és mindenki. Ezt ugye elmondták angolul, hát még... Nem, 5-e csütörtök van. Reggel 6 óra sincs még, most fog kelni csak a nap. Megyünk be a parkba, és körbe fogjuk járni azt. Igen, itt a parkba bemenet, már előző este megvettük a 2 napi jegyet, úgyhogy ott már csak simán átmentünk, volt ott egy folyosó, sorompó. November 7-e van, 6 óra 8 perc. Felé vagyunk, és körbesétáljuk a hegyet. Ezt akartam képzelni, mert közül nem. De lehetett, nem mindenhol lehetett, ez tény. Szóval így néztem ki. Ezek a hálók, az ott létező apró legyecskék, jaj, Istenem, így mondtam, hogy legyecskék, pedig annyira haragudtam rájuk. Legyeknek a védelmére, mi védelmünkre volt. Ezt az útvonalat fogjuk megcsinálni, majd meglátjuk mennyi idő alatt. Itt látszik, hogy az út valahol távolabb ment a hegytől, valahol pedig közelebb, valahol meg is tudtuk érinteni. Ezek után Göléren se fogok se kaszálni, se gerebjézni. Senkit nem zavar, akkora bozótok vannak, és nem csak a természetben, a házak előtt is. És ezt mondjuk nem értettük. Nem németek akár. Ja. Hát szerintem félnek a pókoktól, amik ott azabból benne lehetnek ebben a kígyók. De itt nálunk olyan nincsen, hogy nálunk igen, itt azt mondom, hogy ezek a turista utak, ez 2 célt szolgálnak. Egyrészt védik az embereket, a turistákat, másrészt az ott élő állatokat. Jó, nem mondom azt, hogy ott mit tudom én, milyen állatokkal ilyen helyen találkozunk, de még a bogarak is védelmet kívánnak. Parkolóból ezt csináltuk, vissza most itt vagyunk. Hát. Hány óra alatt csináltuk meg ezt az utat? Másfél? 2 óra 17 volt tavaly. Igen. Most 27 valami. Igen. Hát, milyen kőzet ez, vagy ilyen vörös bauxit, vagy? Igen, bauxit és vas. Ez itt nagyon sokan. Mert ott vörös lehet. Igen. Ott nagyon sokáig az utak is, az aszfalt is vörös volt sokáig, tehát ott, ahol ez a kőzet van. Félúton vagyunk a megkerüléssel. Elég messze megy a sétaút. Mindenki volt jelölve. Ott igaz, hogy nem volt vaskerítés vagy akármi, de gondolt volna valaki átlépni hogy hívják onnan lezárt útvonalon, mert azért ilyen mindenféle pókok, meg akármilyen állatok. De olyan időben voltatok, amikor nem, vagy pedig egyáltalán nem nagy turista látványosság, hogy nincsenek emberek? Ez mindenhol így volt. Hajnalba kell menni, mert iszonyatos meleg. Igen, az ki volt írva, hogy 10 óra után nem ajánlatos kimenni ott a hegyhöz. Hát még
jó turisták voltunk, fölkeltünk időbe és kimentünk. Nem volt, sehol nem volt tumultus, tehát nagyvárosok, igen, voltak itt ilyen mikrofonok vagy mik, és ezek a őslakóknak a valami éneke. Ahhoz képest, hogy a 70-es években még büntetlen volt az őslakókat lövöldözni, ahhoz képest mindenhol ki volt emelve az aborigin művészet, lehetőség, ki volt írva, hogy ez a benszülötteknek a szent helye. Indíthatjuk. Tehát nagyon mutatták azt, hogy... Utunk végén tartunk. Itt azért már árnyék van, másik felőről süt a nap, és közelebb vagyunk a hegyhez. Igen, és én azt csak hittem, hogy az utunk végén tartunk, mert még nagyon messze volt a vége. Távolságban mi egyébként tudna lenni? 11,7 km, éppen most súgott a férjem. Látom, hogy Marcellában. Úgy. Igen. És milyen idő volt, milyen meleg volt? Reggel még nem volt olyan túlságosan meleg, ott meleg volt, de aztán a nyugati parton elértünk olyan helyeket, hogy úgy süvít, majd meg fagytunk, tehát nem azt mondom, ilyen márciusi-április idő volt ott, novemberben, ami mondjuk széjjel a gyerekekkel. Szóval ez messziről kicsinek néz ki, de azért oda menni közelre azért az elég akár olyan látni, hogy milyen kicsi az ember. Már nem bányásszák. Nem is bányásszák. Nem, ez természetvédelmi terület, sőt, föl se lehet. No, ezt meg megint művészkedtem egy kis naplementét. Jó lenne. Tavaly ez nem sikerült, sajnos hogy bevalót. Egyébként az első nap szintén be volt borulva, úgyhogy nem is. Várj még itt egy picit. No, itt ez a kis lyuk, vagy barlang, vagy mit tudom én mi. Férjem ide rakta be tavaly a földrajz olimpiai munkáját, amit gimnazista elsős korában készített, mert ugyanis a tanár, Famber tanár úr azt mondta, hogy persze csináljál Ausztráliáról földrajzmunkát, és végül kiderült, hogy mégse lett Ausztrália téma, és nem lett téma egész végig a három év alatt, gyere addig, ha hülye. Nem lett végig egész 3 év alatt a téma, úgyhogy gyöngyörgette otthon, egyszer ide raktuk, egyszer oda raktuk, és azt mondta, hogy ha én egyszer eljutok Ausztráliába, elviszem magammal, és beteszem az Uluruhoz. No most meg elment megnézni, hogy ott-e volt, egy ideg voltam. Megbakult oda? Talán Zoli volt egy ideg, bocsánat, közbeszólok. Nem egy beljebb kígyók, biztos vannak, de azokban a drótokban nincs áram vagy valami, de azért ott akkora hely van, hogy az ember tudja, hogy oda nem illik bemászni. Nem, bemegyünk. Na mindegy. Most már minden évben el fogunk menni, hát igen, hogyha jól hátra visszaviszik. Tessék? Ja, nem volt ott, 2 lehetőség van. Vagy valami oknál fogva, mert egy ilyen rózsaszín billás, vagy milyen táskában tette bele ilyen jó ciklámen rózsaszínba, ami 100 kilométerre látszik, tehát hogyha az lepottyant, oda ment egy győr, azt mondja, hogy mit keres itt ez a szemét, ki volt az a nem tudom ki, elvitte, kidobta. A múzeumban, ami volt ott ilyen látogatóközpontot, elfelejtettük megnézni, hogy nincs-e valahogy kiállítva. De tulajdonképpen nem találtuk meg, sajnos.
Vagy elfordulás. Hát igen. Másnap viszont, amikor reggel mi elmentünk az Ulurut körbejárni, direkt úgy terveztük be, hogy azt jókorán megcsináljuk, hogy utána elautózhassunk a másik nagy sziklatcsoporthoz, tulajdonképpen hegyhöz. Ezt úgy hívják, hogy Katatyuta, angolul úgy hívják, hogy olgák. Azt sajnos nem tudom, hogy miért hívják olgáknak. Azt én sem tudom, nem, de biztos van angol feleség. Az Ayers Rock, az Ayers nevű emberke Dél-Ausztrália első kormányzója volt, életében nem járt itt a közepén, de rohan nevezték el. Tudjuk a Kocsuskót is, de ki volt ez a Olga, ez rejtély. Ha még lesz erőnk, akkor néhány kanyonba besétálunk, majd meglátjuk. Max 2. Oké, max 2. Több nem látogatható, ugye? Jaj, oké. Nem baj, lehet, hogy ez is sok lesz. Ebben a Katacsutában ugye elég jól ki voltak jelölve a turista útvonalak, táblák. Mindenhol tudtuk, hol vagyunk, hova akarunk menni, vagy hova mehetünk egyáltalán. 3 ilyen kanyon volt, ahova el tudtunk menni, hát nagy lelkesen azt mondtuk, hogy kezdjük az elsővel, megyünk tovább. Hát egyet bírtunk, de azt majd meglátjuk. Megyünk föl a Katacsutához, illetve bocsánat, a kilátóhoz, ahonnan szép kilátás nyílik a hegyekre. Ez még körülbelül 20 kilométerre van a hegytől, de innen nagyon jól lesz fényképezni. Pillanat, ne indíts el még. Rájöttem, szerintem Bistáik már tavaly is, hogy az ausztrálok mindenből tudnak turista látványosságot csinálni. Abból is tudnak turista látványosságot csinálni, hogy a turista látványossághoz vezető útnak a látóját is turista látványosságát teszik. Tehát el lehet menni egy olyan helyre, ahonnan majd látjuk azt a helyet, ahova akarunk menni. Nem baj, menjünk tovább. Viszont mindenhol nagyon... Most vagyunk itt, ott megálltunk. és még el fogunk jönni. Ez a 2 bejárható, ez a 2 útvonal. Igen. Valami, mit tudom, Szelekvölgye, ez a, nem tudom, ott ahol mutatja, hogy most vagyunk itt, az a parkoló. Viszont nagyon jól kiépített volt az a parkoló is. Ilyen út vezetett. Turistabarát gyalogút, és természetesen természetbarát is. Kényelmes. Itt csak a bambák törik ki a bokájukat. Mindén tavaly. Ez mind belépős eset? Nem. A nemzeti parkokba kellett fizetni, főleg, hogyha autóval mentünk be, kellett fizetni, ott van sorompó, valamiféle belépőt, ki volt téve az összeg, hogy busz, vagy autó, vagy hány ember, simán csak meg kellett nyomni a gombot, odaérinteni a kártyát, és már föl is emelkedett, ahogy hívják, megkaptuk a jegyet, és másnap már úgy mentünk be, hogy érvényes volt a jegyünk. Néhány helyre fizettünk belépőjegyet, főleg ilyen nyílt turista látványossághoz, de például a Katacsutánál nem volt belépőjegy. Azt megfizettük a belépéskor, az egész. Várj, nem a Uluru, de hát a Uluru. Az együtt. Igaz. Úgyhogy ott megvettük a 2 napra, 2 éjszakai szállás volt biztosítva. Mehetünk még ezt a 3 videót, azért nézzük meg, mert ott... Ez az Olgasz, ez nagyobb, mint az Uluru a területre, de jobban le van. Köszönöm, ki mondja a másiknak. Majd a táblánál talizunk. Ki volt írva? Tali. Ha mondom, mi lehet ez? 2 ős ember beszélget. Ott voltunk. Ott az Uluru, messze. És oda megyünk. És ilyen a kilátó. Tehát nem úgy van, hogy mászunk, aztán lóg a nyelvünk. Nem, lépcső, mit tudom én, minden, úgyhogy nagyon ki van építve.
Ott az úton rengeteg helyen, főleg akkor, amikor már olyan helyeken mentünk, ahol nem azt mondom, hogy a madár se jár, mert volt út, állandóan útfelújítások voltak. Építettek, hogy betonoztak, vagy nem tudom mit csináltuk. Rengeteg helyen volt úgy, hogy meg kellett állni. No, itt közeledünk ehhez a helyhez. Ott állt ez a rúd, ez a CB rádiónak az antennája. Majd szólok, hogyha olyan úton megyünk, hogy figyeljék, mert néha azt hittem, hogy elröpül. Oké. No. És itt vagyunk a kanyonban. Ez az? Igen, oda. Meg ez is. Tavaly Zolival mind a kettőt megcsináltuk. Várjál, alsóban mentünk be. De tavaly átmentünk az Zolival a másikhoz is. Majdnem végig. De nagyon hosszú, rohadt meleg volt. Tavaly melegebb volt, úgy mindent egybevéve. Igen, ha elindítod valamelyik videóban, azt hiszem benne is hattam, hogy mennyit az öl. Tehát megyünk föl abba a szurdokba. Aha, itt vannak a tavalyról ismert, fényképről ismert feliratok. Ugyanerre mentetek ti is. Csak nem volt ennyi fű. Szerintem nem állsz föl a hegyre. Igen, ott nekem is föl volt írva, hogy nem szabad fölmászni a hegyre, meg ilyen dolgok voltak. De hát ez is azért, hogy nehogy valami balesetet szenvedjen a turista, aztán ne adj Isten kártérítést követeljen. Hogy ne csináljuk videót, de ezt nem lehet kihagyni videózás nélkül. Jó, mert Pista azt mondta, hogy ne videózz állandóan. Ezt nem adják vissza. Ilyen úton megyünk. Kicsit megyek. Vigyázni kell a ilyen köves? Hát igen, igen. Idén volt egy néni, körülbelül 80 éves lehetett, egy mankóval, és megcsinálta egy teljesen egyedül. Nem, 2 pár cipő volt rajtam, egyik ilyen nyári szandál, ilyen zárt szandál viszonylag. Ide viszont rendes ezt a sportcipőt vittem, igen. No, hazajöttünk úgy, hogy tiszta rózsaszín homok volt a sportcipő. Följöttünk ezen az úton. Turista útvonal. Ki van csámpészve? Filmezlek. Zöld volt most. Jaj, a filmezlek, bocsánat, hogy elárulom, az azért volt, hogy véletlenül se szaladjon ki a száján olyan szó, amit a nőgyletbe esetleg nem tudok levetíteni. Egy kis magyar kultúra nem árt. Igen. Ő más különben se szokták. Amúgy se szabad, igen. Én sem. És ott víz is volt, és azért fű is volt. Úgy emlékszem, hogy tavaly ez ahogy itt mászol, talán nem is volt még kész. A pulikutya is van. Rengeteg szó megmaradt az őslakók nyelvén, szóval a települések neve az alig van angol nyelvű település, ott mindnek van valami. Ez pedig csúszásgárdó. Igen. Ilyet kell venni a fürdőszobába is. Ja. És ez milyen összetételű, meg ilyen érdekes gyűrűs. Gyűjtettség. Mondd, hogy a sziklák milyen összetétülek, miért ilyenek? Kérdés volt, hogy miért ilyen gyűrűs? Tengeri maradványok, kagylók, valamikor az közelről egész jól látszott. Rengeteg ilyen ma már nem élő nagy kagylódaraboknak a lenyomata. Persze, ez valamikor tengerfeléken. Gyűrűsebb készkérzőjét. Mehetünk. Megaludtunk, vacsoráztunk, és folytattuk az utunkat Alice Springsbe. Ugyanazon a helyen, ezen az útvonalon mentünk. Gyularától Alice Springsig. Hány kilométer? Sör jó.
Igen, lehetett kapni. Ausztrál sör, hát milyen volt az ausztrál sör? Nagyon hideg. Eszméletlenül lehűtik, nem is érezni a ízét. Az ír sörözőben volt annyi eszük az íreknek, hogy az ír sör az okés, mint Európában, Ausztrál abban a sörözőben is jéghideg. Tiszta jég az, amin a csapok vannak. Nem normális. Általában ez egy Alice Springs-i étterem, de például kint a Síkságon, vagy akárhol, ahol voltak mindenféle benzinkutak, vagy akármik, alkoholmentes sört kértem, nem nagyon szeretem. Úgy csapolták az alkoholmentes sört a 3 vagy 4 decis pohárba, hogy telirakták jéggel, és ráengedtek valami söröcskét. Aztán szóltam, hogy no ice, semmi, köszönöm szépen, hát akkor nézzét rám csúnyán, hogy miért akarok annyi sört inni, de szörnyű hideg volt, nagyon hideg volt, és pont ettől féltünk, nehogy valahogy megfázzunk, mert akkor oda minden le kell állni, nem tudjuk tartani. Azért, ha körbe akarunk menni, akkor azt be kell fejezni akkor, amikor száll fel a repülőgép. Alice Springsben ugyanazon a helyen szálltunk meg, mint tavaly Pista és Zoli. Úgy hívtuk, hogy, sajnos nem tettem fényképet, úgy hívtuk, hogy Hippie Tanya, mert tényleg nagyon úgy nézett ki. Egy fiatal csaj volt ott a portás, és nagyon készséges volt, de azért az öltözékén is látszott, hogy hát olyan kis hippi. Ami meglepett minket, és ez most jutott eszembe, ott szembesültünk vele először, ők nem fogadnak el borravalót. Azt mondta ez a csaj, mert fizettünk talán $49 kettőnknek az éjszakai szállásért, és azt mondtam, hogy 50. És úgy nézett rám, és mondja, hogy akkor, ha akarok, itt van egy dolláros, ha akarok adni, itt a kenguruk megmentésére gyűjtünk, ide beteheti. Az étterembe, jó, hogy nem kinéztek, mikor első néhány nap azt mondtam, hogy több, és meg voltak sértődve. Úgyhogy azt mondtam, jó van, nem akartok borravalót, nem kaptok. És ez abszolút normális. Máshol az a normális, hogy elvárják valahány százalékot, itt meg az a normális, hogy nem sértem meg őket azzal, hogy adok borravalót. De lehet, hogy nekik azért sértés, hogy ezt a pénzt azért adja valaki, hogy jobb, hogy javítsanak a termékeiket. Egyébként, lehet. Alice Springbe csak megszálltunk, illetve vettem telefonkártyát, ugyanis gyorsan kiderült, hogy az a telefonkártya, amit a Viktorék vettek, nem mindenhol működik, úgyhogy Alice Springsbe bementünk egy Telstra, azt hiszem Telstra üzletbe, és valahogy sikerült a telefonomba betétetni egy ausztrál kártyát. És másnap, amikor fölkeltük, folytattuk az utunkat a Trivey Roadhouse-ig, de közben persze megálltunk olyan helyeken, ahol valami látnivaló is volt. Na, ez ilyen volt. Először megyünk földúton, de ezt nem akarjuk kimadni. Lesz belőle két rész. Jó, örülök. Ó, nem, az a fa. Jó. És itt jobb kormány is az autó. Jaj, persze. Igen. Mondjuk itt nem volt nagy jelentősége, itt kerülgettek a gödröket, tehát itt azért nem olyan volt, de bizony volt úgy, hogy kitértünk a parkolóból és beálltunk a jobb sávba, és amikor jött szembe autó, akkor gyorsan el kellett menni, mert akkor kapcsolt újra, bocsánat, rosszul megyünk. És meg akkor a másikat is, aztán már röviden. Ez egy parkoló volt ott bent. Lent ki fogunk szólni, van ilyen tetőcske, és onnan tudunk fényképezni. Aha, ott is vannak már. Most átcsinálni előtt a táblát is egy. Oké. Jó, filmezek. Jaj, és ott egy táborhely volt, ugyanis több ilyen parkolóba direkt ki volt írva, hogy nem szabad táborozni.
Hogy biztonsági okok miatt, vagy természetvédelmi okok miatt, azt nem tudjuk, de valahol volt olyan, hogy szabad táborozni, valahol olyan, hogy nem. Azért vettük ki a 7 személyes autót, hogyha ne adj Isten, nem találnánk szálláshelyet, akkor az autóban lehessen aludni, de hála Istennek találtunk mindenhol, mert hogy milyen meleg volt estére, éjszaka, azt az autóban nem bírtuk volna ki. Úgy megy, hogy kinyitjuk az ablakot, no, azt felejts el mindenki. Úton ezután úgy hívják, hogy Ördög-sziklái, ahogy előtte láttunk. Utána utolsó pillanatban úgy fékeztünk, még szerencsére nem jött mögöttünk semmi, utolsó pillanatban vettük észre, hogy itt van a baktériitőről egy ilyen emlékhely. Én úgy írtam le magamnak, hogy installáció, mert hogy szobor, emlékhely, no ez egyik se volt. Ez a művészet. Csináltunk pár fotót vissza az autóba, és már mentünk is. Aztán megálltunk egy másik parkolóba, ugyanis mivel átléptünk a baktériitőn, akkor már déli 12-kor függőlegesen sütött a nap, alig van árnyékunk. Itt nálunk ezt nem tudjuk megcsinálni. Férjem mondja előbb, hogy el ne felejtsem mondani, hogy az ásott kútba besüt a nap. Aztán megérkeztünk ehhez a Trivey Roadhouse-hoz. Ott a hármas kereszteződés, tulajdonképpen az is a neve, hogy 3 út. Az az út keletre megy, aztán a keleti part felé, elágazik Cairn, Sydney, akármi felé. Mi viszont északra vettük az irányt. No, ez a újabb ausztrál turista látványosság, ott volt az Eddie vagy a Freddy az étteremben. Ki volt állítva. Ez van. A következő állomáshelyünk volt ez a Pine Creek nevű település, ugyanis azért választottuk ezt, nem mentünk egyenesen Darwinba, mert itt ennél a városnál kereszteződött az út keletre, ahol a Kakadu Nemzeti Parkba lehetett bemenni. Ez volt az az útvonal, amit megtettünk, és mehetünk tovább. És másnap elindultunk a Kakadu Parkba. Ott lent, ami ki van írva a Lazy Lizard, az volt a hotel, vagy a motelnek a neve, és ezen az útvonalon mentünk végig aztán a Kakadu Nemzeti Parkban. A Pine Creekből az felé, a Jabiru felé mentünk, hogy bebarangoljuk a krokodilok földjét, ezt már itthon elhatároztuk. Egyik nagyon fontos látnivaló, amit meg akartunk nézni, a Jim Jim vízesés, készültünk rá, ez lett belőle. November 11-e van, még mindig 7 óra 10 perc körülbelül elindultunk a Jim Jim Falls vízeséshez. Ez a főút vezet a Kakadu Parkon keresztül, majd nem sokára Termeszvárra. Egy 100 kilométer múlva, 166 kilométer múlva lesz a letérő a vízesés felé. Az már talán csak földút lesz. Na, megnézzük a földutat. Mitől Kakadu Parkon? Van is amikor? Persze. Madár. Értem, de van is ott, volt is ott. Kakadut nem láttunk. Láttunk kakadukat? Nem. De szerencsére krokodilt sem. Krokodilt is csak vadas. Ezen az úton megyünk tovább a Jim Jim Falls vízeséshez. 57 kilométer és 1 óra 18 percet ír a navigáció. Hoppa! Hogy becsukod, ott maradj, légy szíves, be. Hogy itthon vettem észre azt a nagy fehér papírt, amire az volt fölírva, hogy a Kakadu Park, vagy a Jim Jim Falls vízesés a nagy esőzések miatt le van zárva. Úgyhogy ennyi, B-tervet választottunk,
elmentünk ott a Kakadu Parkba, további kilátók is vannak, na akkor mindjárt ugye elő a telefon, hol vagyunk, ráközelíteni, milyen látnivaló, ez meg az újratervezés, no ez történt itt is. Mivel a letérő, illetve hát az út le volt zárva a Jim Jim Fallshoz, B-tervet találtunk ki. Ezen az útvonalon minden kilátónál, vagy majdnem mindennél megállunk körülnézni. Ez a kilátó, elég meredek az út. Oda-vissza 2 kilométer gyalogosan, és 1 óra 20 percet mutatott a tábla. Itt is lehetett valami érdekes tűz, mert a erdő. teljesen nem volt végben. Sőt, több szállal. Na, megyünk tovább. Remélhetőleg az út eléggé egyértelmű lesz. Igen, meg víz. Hogyha ritkán, évente egyszer van ilyen hirtelen eső, akkor annak, hogy elvesse, de azt el is vissza. Nagyon sok esőnek kell lenni, hogy ott gond legyen abból. És ott, amikor fölértünk arra a kilátóra, ilyet láttunk. Úgyhogy fényképeztünk, aztán mentünk tovább, csak képek vannak, táblák, távolból ezek a saját képeink, mentünk föl. Ott láttuk azt hiszem azokat a benszülött rajzokat, hát igen. Most azt kifelejtettem. Viszont találtunk közel Jabiruhoz egy ilyen látogatóközpontot, ami ugye installációk vannak, körbe lehet menni, mehetünk. Itt volt egy jó kis sztori. Bejövünk ebbe a látogatóközpontba, nem fog külön fényképezni, de ezt azért becsomagolnám hozzá, de nem lehet. Zöldes nézzek a jegyzőkre, igen. A csaj, aki itt ezt, hát nem tudom, vezeti vagy szolgálatos, megkérdeztem tőle, hogy hova valóság lehetünk. Mi kérdeztük azt mondta, tőle? hogy from Csehszlovákia, majdnem rosszul lett. És kérdeztük, hogy miért. Azt mondta, hogy mert úgy nézünk ki. Na most az a helyzet, hogy én olyan trikókat vettem föl, illetve vittem magammal rövidülő nyári trikókat, ahol magyar föliratok vannak. Lássák, hogy mi nem vagyunk olyan ausztrálok, meg csehszlovákok pláne. Mindenkinek azt mondtuk, hogy from Hungary. Mindenkinek from Hungary. Itt a nő így végignézett, de hogy jutott eszébe az, hogy Csehszlovákia, hát hány éve nem, aztán mondtuk, hogy majdnem, ott születtünk. Létezik egy Csehország történelemmel, meg Lengyelország történelemmel, Magyarország történelemmel, de a Szlovákia az nincsen. De megértette. Nem fogok végén kígyódni, Jézus Úristen. Csak ide teszem a kezem, hogy mégis mekkora ez a több. Ki van írva, de nincs meg. Igen. Jó, hát ez igen. Ezt úgy hívják, hogy repülő kutya. Nem volt kiírva magyarul, tehát nem tudjuk, hogy mi az. Amúgy a telefonokban nagyon egyszerű lefordítani bármit, étlapon is fordítottunk, akkor voltunk bajban, hogyha Fantázia neve volt annak az ételnek, mert akkor semmit nem mondott. Egyébként a látogatóközpontban mi voltunk, nem volt ott még egy ilyen házaspár, de a külseje úgy nézett ki, mint amit éppen tartaroznak, vagy valamit csinálnak, szóval olyan érdekes. Dolgoztak, azon spekuláltunk, hogy tényleg be lehet-e oda menni. Darwin volt a következő állomáshelyünk. Darwin az északi territórium fővárosa, közel 150 000 lakossal. A terület legnépesebb,
Ugyanakkor az összes ausztrál szövetségi állam és terület fővárosa közül a legkisebb népességű város. Itt él az állam lakosságának 53%-a. A szálláshelyünk a városközponttól 7 kilométerre volt, úgyhogy autóval mentünk be vacsorázni és egy tengerparti sétát tenni. Vissza a hotelbe pedig már én vezettem, aztán másnap reggel indultunk tovább, illetve indultunk vissza, ugyanis visszafelé egészen Catrinig ugyanazon az úton el kellett mennünk, és onnan fordultunk aztán nyugatra, és folytattuk az utunkat egészen eddig a Kununurra nevű városig. 800-valahány kilométert megtettünk, tényleg nem csináltunk semmi más, csak vezettünk, kiszálltunk, körülnéztünk, fényképeztünk, beszálltunk, vezettünk, mert nem volt semmi olyan látnivaló, mint például ilyen nemzeti park, hanem csak tényleg siettünk. Tetszettek fürdeni a tengerbe is? Igen, de azért nem kellett hozzá fürdőruha, mert körülbelül bokáig ért a víz. Lehet, hogy eljutunk odáig is. Na mindegy, ez a Kununurra tulajdonképpen semmiről nem nevezetes. Viszont ez egy kisváros, és odaértünk olyan 4 óra körül. Nem, bocsánat, kicsit hamarabb odaértünk, elfoglaltuk a szállást. Hát, ha nincs itt semmi látnivaló, menjünk ki a városba legalább sétálni. De én azért tartottam a telefont a kezembe. Mondom, van itt egy Kununurra múzeum, ez egy múzeumnak kell lenni, hogyha a városról van elnevezve Kununurra múzeum, menjünk be. Hát nem találtuk meg, mert a kapu az olyan volt körülbelül, mint amit 50 éve nem festettek, de mivel volt ott mozgás, mi is bementünk. Kiderült, hogy ez egy magángyűjtemény. A fickó, aki a tulajdonosa, saját maga szedte össze ezeket a dolgokat. Volt ott meteorit kődarab, volt ott újságkivágás, kitömött állat, lezuhant repülőgépből szárnydarab, mindenféle. Meteorit. Azt mondtam, igen. Viszont mikor megtudta, illetve hát elkezdett, persze be akartam mutatni a gyűjteményt. Hát mi udvariasan mosolyogtunk, bólogattunk, mintha értettük volna. Lényeg a lényeg, aztán belejött, és kérdezte, hogy honnan vagyunk, mutattuk, hogy honnan. No, jöjjünk ide a számítógéphöz. Egy olyan térképprogramot indított el, ahol régi térképek jöttek föl, és cserélték egymást az új térképekkel. Ez a Google Earth-nek valami változata, megmutattuk, hol lakunk. Mi is örültünk, ő is örült, beírtuk a vendégkönyvbe, aztán mentünk tovább. Este még ott volt egy ilyen kis medence is, vacsora után egy kicsit fürödtünk, nagyon meleg volt egyébként, úgyhogy jól is esett ez a fürdés. Másnap aztán el akartunk menni egy jó hosszú útra, a Purnululu nevű nemzeti parkba. Közben megálltunk ennél a Black Rock vízesésnél, ugyanis a Kenyeres Oszkárék nagyon javasolták, hogy ha már ott leszünk, ott bent gyönyörű, zöld tavak, lehet benne úszkálni, ugrálni szikláról, mindenféle. Hát ez mondjuk, ez a 4 kép is azt mutatja, hogy ez nem igazán olyan volt, valahol esett, valahol meg szárazság volt. Az első izét esetleg el lehet. No, itt, ezen az úton, ezen a kék úton mentünk. Itt vagyunk az Isten háta mögött. 300 méter oda-vissza, 20 percet mondanak. Ezen a Kavicsos úton, illetve Köves úton egy vízesés. Remélem lesz, csak van víz. Hát nem lett. Hát víz van az aljában, de vízesés az nincs. Ebben turista ugrálni. Igen. A turista térképeken itt olyan gyönyörű, smaragd zöld víz van, és csúrog le vastagon a víz. Azt mikor fényképezték, azt nem tudom. Ugrálni nem lehet, csak egyszer lehet. Egyszer le lehet ugrani, mondjuk ebben jobb, ha egyszer se ugrik le az ember. Egyszer bármit lehet. Na és ez a Kununurra környéki fényképeinek a muzéja.
Szivarfa. És van valami közösség? Bocsánat, börtönfa. Börtönfa, bamba. Az Afrikában is van, Madagaszkár a legtöbb. Arra használta az európai ember, hogy ajtót csinálsz rajta, és feketéket oda bezárta. Tett rá rácsos ajtót, és No, ilyen úton értünk oda, tehát ott azért eléggé le kellett menni a civilizációból. Lejöttünk egy ilyen helyre, na fölteszem a szemüvegemet, hogy véletlenül valami kígyó itt megegyen. Állítólag errefelé közelben van valami pillanató, de talán rossz úton jöttünk erre. A térkép mutatott egy... Ezen nem merünk átmenni, az biztos autóban. Igen, főleg én. Akkor ez ennyi volt. A térkép azt mutatta, hogy le kell térni jobbra. Jobbra egy olyan dzsungel volt, hogy én gyalog sem mertem volna oda bemenni, mert így be volt nőve. Jövünk visszafelé az úton, ez itt egy folyónak a medre. Hát igen, folyómeder. A film nem adja vissza, elég meredek volt, úgyhogy érdekes volt oda lemenni, meg a sok kő, féltem nehogy ezért kapjunk defektet. És milyen kocsit tetszettek kölcsönözni? Toyota Prado kakadú volt, 7 személy és 4 meghajtás, de sajnos a fickó, aki kikölcsönözte, nem tudta megmondani, hol tudjuk átkapcsolni a 4 kerék meghajtásról a 2 kerék meghajtásra, úgyhogy fogalmam sincs, mivel mentünk. A lényeg az, hogy 100 km-en 10 litert zabált, de olcsó volt a benzin. Illetve mi volt ez benzin? Rákereshetek volna Google-on, hogy hogyan kell átváltani. Egyszer rákerestem, hogy hogyan lehet lehalkítani azt, hogy állandóan mondja azt, meg pistyogjon, meg mit tudom én mi, hogy merre menjünk, stb. Aztán minden lehalkult, és az veszélyes volt, úgyhogy inkább aztán már nem vezetünk bele. No, ide mentünk volna, képket kérek, és ez várt minket. Tehát ott volt egy olyan folyómeder, ami nem látszott, hogy mi van az alján, mekkora az a víz, gyalog sem mertünk belemenni, hogy esetleg előnézzük, meg ki tudta, hogy mi lett volna alatta, úgyhogy azt mondtuk, hogy oké, hátraarc, és akkor menjünk tovább a következő város, bocsánat. Ez a Horse Creek, ez egy körülbelül 1400 lakosú város, az egyetlen jelentős település 600 km-es körzetben. A város a környék lakosságának és a turistáknak az ellátásából, illetve a turizmusból él, a lakosság 70%-a őslakó. És főleg az őslakókat érintő súlyos alkohol problémák miatt az egész város alkoholtilalmi zóna. Mi az étteremben, bocsánat, ilyen gyors étterem, úgy hívták, hogy Russian Jack, mi kaptunk alkoholos sört, mert a turistákat kiszolgálták alkohollal, viszont a szomszédasztalnál nem kaptak sört, azok a benszülött, amit a őslakók voltak. És itt a gyerekek hogyan járnak iskolába, hogyha 600 km-enként van egy jelentős falu? Megmondom őszintén, találkoztunk gyerekekkel, ugyanis itt fölmentünk egy olyan helyre, hogy China Wall, ott van mögöttünk a felső képen. Úgy hívják, hogy kínai fal. Ez egy természetes képződmény, mert azt nem hiszem, hogy ezt úgy építették volna, valahogy így kialakult, ellenezték kínai falnak, érdekes eset volt ott, mentünk az úton, itt kell forduljon balra, mondta a távirányító, a GPS, és itt bezárt kapu. És hát mondom, de valami oda ki van írva. És az volt kiírva, ha bemész, csukd vissza. Kinyitottuk, visszacsuktuk, bementünk, kijöttünk, kinyitottuk, visszacsuktuk, kimentünk. Úgyhogy nem volt bezárva, de az volt, hogy be van csukva. Aztán, hogy mi célból, nem tudom, mert bárki bemehetett. Úgyhogy ez van. Ja, és voltak ott ilyen 10 éves gyerekek, hát a gyerekek közül szerintem volt egy ilyen 5-6 gyerek, hát ilyen utcagyerekeknek néztek ki, azért úgy nem nagyon mertem volna velük úgy barátkozni, meg úgy érdekesen néztek ránk,
mondom, jó, pénz nincs nálunk, meg mit tudom én mi, de azért olyan volt, hogy jó. De szóba elegyedtünk velük a mi angol tudásunkkal, hát egy kicsit riegtek, röhögtek, no mindegy, azért megkérdeztük, hány évesek ez meg az, és akkor pont valami szünet volt. De utána mi találkoztunk más ilyen gyerekes anyukákkal is. Anyuka azt se tudta megmondani, hogy mikor van szünet például. Minden államban máskor van iskolai szünet, amikor meleg van, szünet van, szóval nem tudjuk, hogy hogyan járnak ők például iskolába. Én is ott akarok jönni. Mész? Most. Jó, mehetünk. A következő megállónk egy Brumhoz nem olyan messze eső Dangó Nemzeti Park volt. Ez már 300 kilométerre volt ettől az előző Halls Creekhöz. Viszonylag jó úton mentünk, utolsó 30 kilométeren volt egy kis nehézség, azt hiszem az a videó, elmondható. De ebben végre volt víz. Jaj, ebben ez a Fitzroy folyó, ebben végre volt nagy víz, sőt... Krokodilok is voltak. Fitzroy város mellett vagyunk. El akartunk menni egy nemzeti parkhoz. Hát le van zárva az út. Ez a Fitzroy nevű folyó, amit iskolában tanítottam a gyerekeknek. Hát sajnos a híd is megvan. Áll is férne az autó rajta, meg nem is rossz a híd. De a helyzet az, hogy a hozzá a férést itt valami munkagépekkel eltorlaszolták, és ki is van írva, hogy le van zárva. Hát, úgyhogy állítólag van még egy út is ahhoz a nemzeti parkhoz. Igen, volt még egy nem is volt messze a letérő, csak onnan sokkal messzebbre volt. Itt viszonylag közel oda tudtunk volna menni. Igen, itt látni, ott lent van ez a kis nyúlnál, odáig mentünk el, aztán visszamentünk, és utána a felső úton mentünk föl. Ez a pár, ott sétáltak szintén, mint mi, senki más turista ott nem volt, és volt ott kiépítve WC, mosdó, tűzhely, mindenféle, tehát hogyha turista oda megy, akkor lehessen. Elbeszélgettünk velük, sőt, kiderült, hogy ők is Brumba mennek valami ismerőshöz, telefont is cseréltünk, csak aztán annyira siettünk, hogy aztán már se nem hívtuk fel őket, se nem találkoztunk. És volt a fickó Magyarországon. Ja igen, Pécsen volt valami barátja is, úgyhogy volt mindjárt közös téma, úgyhogy elbeszélgettünk. Honnan voltak? Ők a Kakadu Parkban laktak, ők ausztrálok voltak mind a ketten, a Kakadu Parkban laktak, de onnan egy ilyen 10 éve költöztek oda, és hogy mentek Brumba valami ünnepségre, vagy szülinapi bulira, vagy valami, nem tudom mi. No, Brumtól nem olyan messze laktunk, mert bent a városban nem találtunk szálláshelyet, de azért kimentünk ide a városba és körülnéztünk. Ez a Roebuck Estate volt a szálláshely. Ott van egy benszülött, illetve őslakó. Hát ezek autóból fényképezett képek, tehát eléggé el volt mosódva sok helyen. Ez már Brumba van. A következő állomásunk pedig, itt van egy napfény, a következő állomásunk pedig Dempír volt. Na most ez a Dempír azért érdekes, mert akkor, amikor terveztük az utat és elhatároztuk, hogy megyünk a nyugati parton, azt mondtam, hogy a Dempírben muszáj megállni. Néhány évvel, de hogy 2 évvel ezelőtt talán láttunk egy ausztrál filmet, az volt a címe, hogy a Vörös kutya. Leírt egy történet, egy igaz történet volt, ahogy a kutya
Szóval van egy sztori, és a városban a kutyáról szobrot állítottak. Tehát ez a Dempirnek egy ilyen emblematikus helye, a vörös kutya szobra. Oda akartunk menni, minden szuper volt, meg is találtuk. Éppen, hogy kiszálltunk az autóból, egy olyan furcsa kinézetű figura, nem őslakó volt, hanem valami ilyen színes keverék, valami olyasmi. Egy olyan ütött-kopott rozoga autóval húzott maga után egy utánfutót. Teli rakva ilyen rossz vassal, és szépen, normálisan, ezével beállt a utánfutóval a szobor elé. Mit akar ezt csinálni? Szemetet szed? Hát ez nem úgy néz ki. Leakasztotta az utánfutót, megkérdezte, hogy lefényképezzene bennünket, hát inkább nem adtam a kezébe a telefont, beszállt az autóba és elment. Utánfutó, rossz vassal, így odaállt a szobor elé. Ide jöttünk 15 000 kilométerre, és egy sútyó, oda hordja, de hogy azóta se jöttünk rá, volt-e vele valami célja. No, voltak ott aztán turisták, úgyhogy azok úgy fényképeztek le minket, hogy mind a ketten rajta is legyünk, meg próbáltuk úgy a képeket is beállítani, hogy ne látszon itt az a sok. Azt hát levágtam a képről. Hátam mögött. A hátam. Teljesen oda. Tehát nem tudtunk csinálni egy ekkora képet, mert ez tulajdonképpen izével, táblákkal együtt egy nagy ilyen installáció. Nem tudtunk olyat csinálni, mert a kellős közepében ott volt a nagy utánfutó rossz vas. És ezek a turisták, ezek ukránok voltak. Ja, és igen, a ukránok voltak. Mindenkitől megkérdeztük where are you from, hova valósi, aztán ők is visszakérdeztek. No, a turisták azok nem sokszor voltak ausztrál. 2 órakor elindultunk a szálláshelyükről, ami Rómhoz van egy 20 kilométerre. 800 kilométert kell ma megtennünk, szerencsére ilyen helyes úton. Az érkezésünk a következő szálláshelyre fél 4-et mutat, gyakorlatilag sikerül valamit elhozni belőle. De azt sem Nincs forgalom nem volt. Ami forgalom volt, az a szembeülő kamionok. Elfelejtettem, ez nekem ma jutott eszembe, hogy be akartam vágni egy kamionos ilyen videót, ahol a őrült hosszú kamionok voltak, 3-4 utánfutós kamion. Igen. Voltak olyanok, hogy előztük, azt is videóztam, volt olyan, hogy szembe jött, azt is videóztam, de nagyon sok a kamionforgalom. Autóval alig találkoztunk. Elindultunk 7-kor, 9-kor jött az első autó. Leelőzni minket nem előzött le sok autó, talán 1. Dempirbe aztán kimentünk a tengerparthoz, és bementünk ebbe a kocsmába, ami annak a kocsmának a helyén áll, ami a filmben szerepelt. A filmben az a kocsma körülbelül akkora volt, mint ez az asztal, és akkor ott mesélték a történetet. No most itt azért már eléggé nagy. Mindenhol ott van a sport TV megy, és azok a sárga ruhás alakok, azok a vendégek, mert ezek befejezik a munkát, nem az, hogy hazamegyek, lezuhanyozok, áttöltözök, megyek kocsmázni, hanem nem megyek haza sehova, hanem megyek kocsmázni úgy, ahogy volt, sáros cipővel, koszos monterkival, szóval érdekes, igen. Erzsike nem tette fel azt a képet, én azért elmondom, a sárga ruhások föl voltak öltözve, de az egyik pincérben az inkább nem volt fölöltözve. Közé nem mentek. No, másnap aztán onnan elindultunk ebbe a Karini Nemzeti Parkba. Kérek egy képet, ott azt hiszem a térkép van. Na, ugye az volt a terv, hogy megyünk a tengerparton, nem egészen a parton, mert azért olyan messze ment az út a tengerparttól, hogy a tengerig nem látni, de azért viszonylag a tengerparton ment. Viszont ez a Karini vagy Karigini Nemzeti Park eléggé bent volt. Az Oszi, a Kenyeres Oszkár azt mondta, azt muszáj megnéznetek. Igen, ott vittünk néhány ilyen hazajáró matricát, ott néha, ha volt olyan hely, azt ráragasztottuk.
Szóval muszáj megnéznetek. Hát én beírtam a térképbe, és ugye mentem az emberkével, hogy milyen az út, erre menjünk, arra menjünk. Ezen az úton legalább 4-szer, mondjuk viszonylag rövid idő után, legalább 4-szer olyan volt, hogy elmentünk egy, mit tudom én, 500 métert, és akkor ki volt írva a sorompó és az út lezárva. Na akkor visszamegyünk, legalább arra a helyre, ahonnan elindultunk, akkor a következő úton, amikor már sokáig mentünk, egy ideg voltam, hogy nehogy ott legyen kiírva, hogy az út lezárva, mert akkor tényleg nem tudunk mit csinálni. A telefonok működtek, hát kivéve, amikor nem, mert nem mindenhol volt térerő, és mi egészen a telefon térképre voltunk hagyatkozva. Volt nálunk 4 telefon. 2 az ausztrál kártyás, 2 az orange-os kártyás, volt velünk wifi, tehát volt úgy, hogy csináltam az ausztrál kártyás telefonnal wifi-t, amire rámentem az én telefonommal, hogy legalább bent nem maradjon a térkép, és a másik telefonba is betettem a térképet, hogy tudjunk aztán változtatni rajta. Ahelyett, hogy fényképezett volna. Csináltam elég fényképet. No, és ez volt ez a... No, igen. Gyönyörű zöld víz, lehet benne fürödni. Hát, fürödtek benne. Amerikai turista. Igen, igen. Ez a Karini, tudja, hogy egy nemzeti park. Ide megyünk, és úgy néz ki, hogy meg is fürödünk. Hát, nem fürödtünk. Nem nézettem. Ez a mai első valamivalónk. Hát, az biztos. Na, aztán lementünk, és úgy nézett ki. A tábla szuper volt, mindent mutatott, honnan, hova el lehet menni. De itt is az... Antennát, tessék. Megyünk a következő attrakcióhoz, az egy kilátó lesz. Az érkezés 1 óra múlva teszi 79 km. Feltételezhető, hogy ilyen úton. Hát, amikor jó volt az út, akkor az jó volt. De ezek a földutak érdekes módon úgy hullámozottak, és nem tudtuk, hogy mi miatt, hogy ilyen 20 centinként ilyen kis hullámok voltak, úgyhogy szépen így fölötte átzötyögtünk, vagy nagyon gyorsan mentünk, és akkor átsuhantunk rajta, vagy úgy zötyögött, hogy majd széjjel verte az autót el. Ezen az úton is mentünk ilyen 100-zal, mert különben zötyögött volna úgy, hogy az valami baj történhetett volna. Itt ezen az úton aztán gyalog mentünk, csináltam ott is videót, csak már túl... És abban voltak hangyák is? Igen. Rengeteg termeszvar volt a utak mentén is. Én fényképeztem nagyon sokat, de sajnos olyan volt. Viszont aztán utána, amikor mentünk tovább, megálltunk egy ilyen parkolónál. Ott mutatja, hol vagyunk. Ezen az úton be lehet menni valami beachbe. Na, mutasd a fényképeket? Na, körülbelül így nézett ki az út. Ott úgy mellette. Hát mondom, ide akár mennyi kilométer. Ja, és 20 kilométert kellett volna azon a homokon menni. Jaj, csak. Hát ott csak, de a 20 kilométer ilyen homokon azért. No, és aztán elmentünk Coral Bay-be. Itt van a fürdés. Mutasd, légy szíves. Bejöttünk Czok közétig a vízbe, azért annál nem vagyunk bátrabbak, hogy mélyebbre bemenjünk. És ennyire vagyunk a parton. De gyönyörű. Hát az 3 lépés. Hideg volt a víz? Nem. 50 méter van az. 50 méter van a parton. Nagyon lapos ott a tengerpart, viszont valahol legnagyobb még. Balaton. Ahol sötét, hideg a víz. Ott már hideg a víz, ahol már ilyen, igen. Ott, ahol sötétebb van, mélyebb, itt, ahol még világ. Ez kötél. Hát ez így kötél. Egy kötéltől is megijedtünk. Jó, azért tisztes távolságban követjük majd.
Egyébként ott nem voltak nagyon fürdőzők, hanem mindenki csak napozott. No, az a helyzet, hogy Erika azt mondta nekem, amikor elkezdtük, és amikor mondtam, hogy hát Erika, a tegnapi 100 percet máma leszűkítettem 90 percre, azt mondja, nem baj, áprilisban, vagy amikor legközelebb esetleg valaki kiesne, hogy vigyük széjjel két félre. Na, az a helyzet, hogy most vagyunk körülbelül félúton. Jó. És ha megengedik, vagy hogyha senkit nem zavar, akkor én azt javaslom, hogy aludjunk rá valamennyit, aztán itt folytassuk, ahogy most abban hagytuk. Köszönöm a figyelmet. Köszönöm.